nézzünk, de ez a remake változata, szóval kipróbáljuk ezt is. Ne legyen benne vagy legyen. De akkor majd halkabbra kell majd venni a ízét. Szóval sráckevel még nem játszottam, szóval easy fokozat. Let's go! Akkor játszunk, meg kell néznünk srácok, hogy ez milyen Granny. Amit lehet, hogy majd túl kell élnünk. Na, első nap, ez olyan, mint az eredeti. Hasonlít. Hopp, lehet, hogy az eredetinek a változata. Hasonló. Mi a fasz? Te Granny, most te vagy a maszkos? Granny a maszkos. Granny lesz a tulipán fiú. Várjál. Oh my Jesus. Most megy le a mama. Nincs itt olyan, hogy le lehet venni hangot, olyan nincs olyan funkció. Szerintem kurva hangot. Hogy jó lenne, hogyha beállítani a hangot. Jesus. Mi van ilyen világos? Megnézzük, hogy ki mi van. Ez kurva hangos. Itt a benzin. Jesus, 5 ember van benn. Jesus. Ez a Granny. Na, ott a mama. Mi a szar? Mi a fasz? A lófasz megyek el. Most a Granny-nak a...
Granny! Gyere! Mikor jön az asszonyság? Letépem a Grannynek a szoknyáját. Gyere, Granny! Gyere, Granny, várlak! Granny! Grannyke, I see you! Úristen! Hogy néz ki a Granny? Mint akit alulról szopott egy gólya. Jesus! Ne! Jesus, te mit csináltál, Grannykém? Jesus! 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 Nem látom nagyon a kommenteket. Ja. Na, itt vagyok. Na, írjatok valamit. Itt vagyok. Köszönöm. Láttátok a Grannyt, hogy széttépte ezt? Ne menjek. Ott van! Ennek olyan a fej, mint egy disznónak. Szerintem még hogyha belőlük egyet, akkor sem döglik meg. Ez a Granny, ez egy vadállat, széttépte azt a kerítést. Jó, itt nincs semmi, ezt itt megjegyezzük. Jó, az autóhoz kell. Nem tudom, ki az a három? Jesus! Jesus! Most mi legyen? 2 ember van még mindig bent. Na nézzük, várjatok, szünetel. Jesus, elnézést a... Gyeszelyére akartam üzenni. Rakni. Ez mi? Mi ez a pomátó? Szabi, mi az a tomátó? Paradicsom, talán. Ki az a Noel? Szia! Ja, paradicsom, köszönöm. De mit keres a Grannyben paradicsom? Jesus!
Ja, erre már voltam. Amúgy valahogyan ki... Grenike! Erre voltam? Fúj, ez az USB. Mi van itt? A Granny ez tényleg egy jó fickó. Úgy, ahogy mondod. Na, jön a Granny. Na, állj már meg. Bele kell fújni a Grannybe, és mindjárt 2 lesz belőle. XD! No. Én hát még nem kaptam táköslit. Az a jó. Granny? Granny? Júj! De hogy ez hangos volt. Na nézzük akkor, kedves. Nézzük. Igazad van. Igaz. Jó, itt van egy item. Gyors itt körülnézek. Milyen béna itemek vannak? Na nézzük. Mi van, asszonyság? Milyen maszkotól? Fúj, Granny! Milyen ronda a mosolyod? Nem így akarom. Mi van, rondaság? Essél le, úgy van. De egy barom vagy, Granny, direkt csináltad. Hopp. Jaj! Bazd meg! Bassza meg! Jó, nem figyeltem. Második. Nem figyeltem. No way, igen, no way. Mi a szar? Na, nagyasszonyunk már jön. De mi? Fél méterről engem lelézerez. Val az ijesztő kis fejével.
Negyedik nap. Mi? Nem a második nap? Valaki már mondja már le, hogy hányadik nap ez. XD. Ez a Granny, ez egy igazi lézerember. A Granny az a Szabi. Azt mondod, Marci. Az a baj, hogy a fél item az... Hová tűnt? Remélem nem vesz észre. Jó, felment. Nem tudom, hogy miért viszem ki. Bassza meg. Nice. Én nem jobb bírom a hőséget. Az mi? Az mi a szar? Azt én nem fogom úgy kibírni. És lehet, hogy kibírom, csak lehet, hogy már nagyon melegem lesz akkor. Még jó, hogy alá lehet bújni az ágy alá. Mit? Mit vettem észre? Jó, hogy nincs benne a Grannynek a baseball ütője, azt hisz. Megvárom, hogy a Granny... Hova? Szabi, hová kell az a könyv? Ide nem jó. De ez hová kell? De...
De nem jelzik ilyen, semmilyen kis Biztos, hogy ide kell? Hallod, Szabi? És hogyha oda lentre kell, oda a kis pókhoz, ma megint leesett. De amúgy szerintem direkt... Ja, amúgy ja. De amúgy nehéz lesz, akkor mivel fogom lelőni a Granit? Jó, én ide fogom gyűjteni az itemeket. Nem tudom megfogni a kulcsot. Help me! Help me! Nem tudom megfogni a kulcsot, XD. El se tudom. Így hogyan? Várjál. Jó, nem tudom megfogni. Be van bágolva. Van egy item, szerintem én ezt újból kezdem, mert én így nem tudom így valahogyan megfogni az itemeket. Rakjuk mondjuk normálba. Mondjuk elnézést, hogy újra kezdem, mivel hogy valamiért nem tudtam megfogni az itemeket, és így nekem ez így baj, meg minden. Szóval kivel? Milyen katonai zene megy itt? Ez mi? Nem akarom fellopni itt a nagymamának a sontáját. De ezt meg tudom. Várjátok. Nem, ez nem a Granny 1, ez a Granny remake-el, és ezt a Google-n töltöttem le. Szabi, ez milyen? Ez mi? Ez mi? Ez nincs az igazi Granny-be, ez nincs a player, hanem már ezt a Google-n töltöttem le. Igen.
Bazd meg. És a pincében nem néztem meg, hogy mi merre van. De amúgy szerintem ez a Granny engem akadályoz. Na most a tomátot fel... Neki tudom baszni a Grannynek. Vajon mi fog történni? Várj, ezt megnézem. Mi fog történni, ha neki baszom a Grannynek? Soti. Ez a Soti? A paradi... Mi? Jaj, megnézted a izét? Még nagyon nem láttam. És az hol van a padló ki? Mi a fasz? A paradicsom átizélt a Granny-n. Vicces lenne, hogyha a Granny csapdájába belefutnék. Szerintem az előbb be volt buggolva minden az első próbálkozásomra. Na mindegy, szerintem így is jó, hogy így kiviszem. Szerintem ez nem csalás. Hol van? Igen, a Granny az egy ilyen veterán. Ez egy ilyen veterán nőies nő. Mi a fasz? Mi van itt? Ez a Granny, ez egy ilyen ninja, mert mindenhol ott van. Ninja Granny. Ninja Granny. Tényleg az kell. És az hol van? Abban a kis csomagban található a padlók ki? Nem tudom. Mindjárt megtudjuk. Te ugye nem esett le a sumpa, jó nem? Most esett le? Hogy mi esett le? Az itemek ugyanott vannak, ezt nem hiszem el. Amúgy vicces lenne, hogyha lenne egy plusz izé. Egy plusz szoba vagy izé, ami a Grannyhez van. Ja, az a Pokémon... Hol a Granny? Leszakadt? Lehet, hogy az volt az a csattanás. A Granny leesett valahonnét. Te nem ott volt az előbb a Granny? Granny-kém most te... Tudjátok mit, én kihasználom az alkalmat, míg az a banya nem figyel. Ez a Granny, ez egy furmányos nő. Kitöri azt a izét, azt a... Na, hogy hívják, mi az? Azt a jeges automatáját, azt is kitöri. Ez már nem is a Granny. Ez a Kung Fu Panda. Ez a mama rohamosztagos pózba. Most a Grannyt lecsalom.
Szerintem ide is a pedlák ki kell. Na mondtam, 2 helyre kell a pedlák ki. Mama, te miért nem csaptál le eddig? Féltél tőlem, mami? Mami! Mami, ne! Ez mi? Ja? Úgyhogy olyan szabadult ki az előző fogói. Ma megint itt van ez a izé. Ez a Granny kész pókember. Várjál? Hol ez a kulcs? Tudom ezt... Most... Jó, bye. Na, félkézzel. Elmegyek. Ne légy haza, ott megyek, Granny. Granny, te mit szaladgálsz, mint egy félbolond? Granny, minek kell rámoznod a szívbajt? Ha? De még mindig nem tudom megfogni azt a kurva itemet. El kell végeznem valamilyen küldetést? Hát a Granny az félbolond. Az joggal is megalapítható. Ezt se tudom megfogni. Jó, most... Ezt se tudom már megfogni. Ez se. Semmelyik itemet nem engedi megfogni. Szerintem ez a Granny... Én egy kicsit várok. Egy kicsit. Mi nem tudom megfogni? Ja, jó, ez nem jó. Nem jó. Jó, ez se. Jó, szerintem ez így tök jó. Milyen herét küldesz? Lóhere? Az kell nekem a szerencse. Na ide kellett fosni a Grannynek egy ilyen medvecsapdát. Na a könyvet még mindig nem tudom. Ez én csináltam már megint. Ezt nem hiszem el. A Granny megszugerál engemet, és nem tudom megfogni tőle az itemeket. Az jó. 3 ember van.
Na, ki az a 3? Közben lemerülök. Mi? Ja, ma azt már... Ja, igen. Csak az a baj, hogy nem tudom megfogni. Hát mi ide a Gren nem jön be? Hú, de jó, hogy nem jön. Most a Granny most megtudja, hogy itt vagyok. Csak most ide fog jönni, állítom. De elbújok. Talán a Granny nem vesz észre. A Granny alábúj a szoknyám alá, és lehúzza a boxerem. Nézzétek, még a mosa is vére van. Szóval ezért nem mosolyog a Granny. Vajon mi történhetett a Grannyvel? Te Granny? Hogyha? Ez pár méterről észrevesz. Honnét tudod, hogy kik jöttek be? Hello. Szabítta a narrátorunk. Bicegek, mint a bicebóca. Na a vénasszonynak már meg kellett hallania. Mi van, Granny? Ez az újfajta Granny, ez mindent meghal, bazd meg. És hogyha mögé lopózzuk, azt is meghallja. Most komolyan, Granny? Letoltál csapdát és... Majd már geci. De mi esik le az a szar? Ez ilyen kompatibilis. Nem tudom kimondani. Köszönöm a rózsát. Köszönöm. Arigato. Na, a Granny tolja ki a medve csapdát. Majd el... Hol látod? Az előbb még ott lent hallottam. Mint hogy így nyitja ki a kis izét. De hogyan? A második éjszakából lett 4. éjszaka. Ó. Az lehet. Igen, majd később lesz. Granny? Nehogy bevesd a pókpózt. Ne! Mi a fasz? Menj az anyádba, Granny. 5. éjszaka. Na, elővette ezt a izét, ezt a zombi izét, a Grannyke, és mi volt az a pókpóz, Granny? Csóri Granny meghibásodott, és most ilyen robotpózban van. Na nem tudom még mindig megfogni. Mit csináljak most?
Semmilyen itemet se tudok megfogni. Ott van Granny, az megkaphatod. Most mi legyen? Szerintem hibás a játék, amit letöltöttem Google-ról. Na ez baj. Szerintetek, hogy én belemegyek? A Granny még az ágyalról is kiszed. Mi van, Grannyke? Dühmelte. Mi nem tőle? Eldőlt. Let's go. Semmit se tudok felszedni. Ez már kész szopás. Szerintem ez egy... Na bazd meg. Amúgy ezt már kinyitottam, csak... Hogyan jött ki ilyen gyorsan? Júj! Ezt Granny jó beszoptad. Ma azt se tudom már megfogni. Ne, ez szép. Vajon mi lesz itt a jumpscare? Azt se tudom felszedni. Na, utolsó éjszaka ez volt, na most mi lesz a jumpscare? Ez mi? A jumpscare mi lesz? Mi levágja a fejemet? Game over. Na akkor, kedves nézők, ezúttal amúgy van egy horror csatornám, és ezt majd a horror csatornámra feltöltöm, és Dani voltam, akkor találkozunk a következő Minecraft videóban, akkor viszlát!